2024 az olimpia éve. Mit jelent ez egy Idősegfalva szempontjából? Már a harmadik olimpiánkra készülünk, annak idén 8 évvel ezelőtt, mikor a brazil Rio de Janeiroi olimpia került megrendezésre, azon gondolkodtunk, hogy mi lenne, ha mi itt házilag, kicsiben ugyanezt reprodukálnánk, hogy amíg szurkolunk a tévé előtt az újabb és újabb magyar érmekért, mi is megvalósíthatnánk. És a lakóknak az életkorát, a mentális és fizikális általános állapotát messze menőkig figyelembe véve 60 különböző versenyszámot alakítottunk ki, és 11 napon keresztül versenyeztünk. Az olimpiának az első óriási élménye mindig a megnyitó. Itt is van megnyitó? Persze, hogy van. A megnyitó láng elindul egy nagyobb csokor emberrel a Harmóniaházból, az összes házat érinti, és ott fölvesszük a versenyzőket, illetve a szurkolókat, és itt egy ünnepélyes megnyitó keretein belül ezt meggyújtjuk, kihirdetjük, hogy milyen versenyszámok lesznek az adott olimpiai évében, és mindenkinek sportszerű versenyzést kívánunk. Soroljunk föl néhány olyan sportágat, ami életszerű, hogy megjelenjen egy Idősegfalva programjában. Itt olyanokat kell, hogy elképzeljetek, hogy kártyavárépítő verseny, gombfelvarró, kukoricamorzsolás, rengeteg labdajáték, az úszodában vannak versenyszámok, így gyorsasági, vízben futás, labdakeresés, nagyon népszerű a petáng versenyünk, a darts, a babzsákdobó verseny, kosárlabda, foci, még deka verseny is van, egy lábon állás időre. A klasszikus olimpiai sportágaknál azért már nagyon korán megjelent egy paraolimpia szellemiség is, hogy azok, akiknek nincsenek meg azok a fizikai adottságai, mint a legjobb sportolóknak, azok is részt tudjanak venni. Itt is elképzelhető, hogy mondjuk az úszáson belül különböző kategóriák vannak? Elképzelhető, az úszáson belül is, hogy akár mellúszás, hátúszás, illetve a vízben futás, amit most meg fog valósulni. És rendkívül megható, hogy többször az elmúlt 2 olimpia alatt, most lesz a harmadik, beigazolódott, hogy a kerekesszékből is föl lehet állni a dobogó legfelső fokára. Gyógytornászként hogyan lehet segíteni ezt a felkészülést? Ez nem egy tipikus felkészülés, nincsenek a lakók kitéve annak, hogy edzőtáborban szenvedjenek, hanem a jó kedvről szól. 2 héten keresztül jelentkeztetjük őket, és mindenki föliratkozik, ahova szeretne, ezt összesítjük, és akkor mindenkit kérdésítünk, hogy melyik nap, mikor kell, hogy megjelenjenek. Ezek időben sem zavarják egymást, hanem bárki bármelyiken ugyanúgy részt tud venni. Azt mondják a sportolók, hogy aki valaha részt vett egy olimpián, függetlenül az eredménytől életre szóló élményt kapott. Igaz ez ebben a közösségben is? Biztos vagyok benne, hogy igaz. Itt, ahogy jövök, megyek a lakásokba, apartmanokba, és látom, egyik-másik lakónak 15-20 érme van az elmúlt évekről. Annyira büszkék rá, jönnek a család, megnézik az unokák, ez nagy dolog, és méltán büszkék rá. Mert ez hiába egy játék, a nevében is benne van, és az önfeledtségről, szórakozásról szól, ám egy játék, és komoly játék. Itt attól függetlenül, hogy jól érezzük magunkat, a legszerencsésebbek és a legügyesebbek állhatnak fel a dobogó legfelső fokára. Általánosságban mekkora szerepe, mekkora jelentősége van az idősek életében a testmozgásnak, a sportnak? Óriási szerepe van, csökkenti a stressz, növeli a tüdőkapacitást, számos krónikus betegség megelőzésében szerepet vállal. Napi visszajelzést kapunk arról, hogy mentálisan is és fizikálisan is milyen javulás van a sporttal összefüggésben. Hajrá, Szivárvány! Hajrá, Szivárvány!